Halló? Halló, Béla, te vagy az? Halló? Halló! Béla, te vagy az? Nem vagyok, én Laci vagyok, én. De figyelj ide, Lacikám! Kint ugrálnak itt a disznók. Hát most valamit el kéne követned már vele. Hát itt kint ugrálnak itt a disznók, ha valamit kövessél el már velük. Hát baszki, hát itt a kisgyerekeket itt támadják sorozatba. Igen? Hát fogd be őket, aztán bököd le. Hát én nem tudom, mert tiédé, és akkor lebököm én, akkor most mi lesz? Hát akkor nekem kell még a végén kifizetni. Ó, jó, persze. Micsoda? Ó, persze. Hát more, ha Lacikám, figyelj ide, értsünk szót. Hát arról van itt szó, hogy a te disznóidat be kéne fogni, mert hát itt bántják a kicsiket. Jó. Harap meg őket, jó? Micsoda? Harap meg őket. Mit csinálsz? Harap őket meg. Harapjam őket meg? Persze. Hát beleharapok én, baszki, de hát akkor az úgy számít, mint a megenném, nem? Jó, jó, Hát persze. te disznódat megeszem, hát ez hogy néz már? Nekem, tudod, nincsen disznóm. Nincsen disznótok? Nincsen disznóm. Hát miért? Nem a Koltai Lacika vagy te? Nem. Nem. Hát Nem. milyen Laci vagy te? Én másik Laci vagyok, akkor figyelj ide. Hát nem az, akit lakik a Lajtapusztában a tanya? Hol? Lajtapuszta tanya. Én azt sem tudom, te az mára van. Nem tudom. És Somogyban lakok. Ja, Somogyban a Lajtapusztán. Hát most... Na jó, mindegy, akkor Lacikám. Jó vagytok, nem hallom? Lacikám, figyelj ide! Az a lényeg, hogy a disznók ugrálnak. Jó, ugráljanak, jó? Ugord meg őket! Jó? Laci, te nem értesz engem. Hát de hogy ne értenek, megugrod őket, és minden lesz sok kis disznó. A Laci, vagyis a disznó... A disznókat, igen, ugráld meg őket, Hát jó? de more, értünk már szót! A te disznóid itt ugrálnak! Most szakították,